itt van a Supersol nevű szupermarket saját márkás lágere, azért erre kíváncsi voltam. €26. Basszus. Van egy habja, nem kellemetlen az illata, de illatról lehet beszélni. Ez egy korrekt sör. 4,8-es alkohol tartalma van, tehát még alkohol is van benne, nincs elcsalva, és még mindig itt a hab. Ezt a sört, ezt bármilyen étteremben kioszthatják bármilyen címkével. Ez egy abszolút korrekt dolog. És képzeljenek el egy nyaralást 26 eurocentes sörrel végig lehozni. A Mahó egy spanyol alapsör, hát aki néz mondjuk spanyol meccseket, az nagyon gyakran lát a képernyőn szaladgálni Mahó hirdetéseket. Egy Casimiro Mahó nevű német felmenőkkel rendelkező illető alapította a gyárat még 1890-ben. A nagy spanyol gyárakat is akkor tájt kezdték alapítani, amikor ugye a Pilsner Urquell, tehát az 1800-as évek vége felé, amikor már megvolt az ipari hűtés. Ez most nem a Mahó alapsőre, hanem ez már egy különlegesség, 7,5%-os alkoholtartalommal, doble lupulo, dupla komlóval. Pajtikám színe is van. Egyébként a saját márkás hulladéknak se volt rossz a színe, szóval bár minden tömegláger ilyen lenne. Tehát ezt igazából, ha most nem lenne itt még ennyi sör, amit meg kéne inni, ezt is meginnám. Ezt most csak a bőség zavara miatt fogom kiönteni. Ó, a színben egy kicsit mélyedjenek el. Malaga napsugara megcsillan, ugye Malaga is egy borfajta. Fogalmam sincs, ezt meghagynám a borbuziknak, hogy megfejtsék valamilyen aszú jellegű édes szörnyűség nyilvánvalóan, de hogy miben különbözik mondjuk a portóitól vagy a sherrytől, én meg nem mondom, de ez a Mahó Maestra, ez istencsászárnak tűnik. Nagyon kicsit mézes karamellás az íze, és nem nagyon érzem benne a dupla komlót, van benne komló becsülettel. Tasztáda 55 eurocent, tehát 5x350, jócskán 200 forint alatt van ilyen, ezek nem normálisak, 7,5%-kal. Egy ilyen elég egész estére, kicsit ilyen orvosságos, gyógynövényes, nagyon gazdag ízű, és tényleg nem egy ivósör, már úgy értem, hogy meg lehet inni, csak nem ezt fogjuk egész ilyen szürcsölni, mert nagyon hamar felreállunk. 2000 óta egyébként a Mahó San Miguel csoport tagja, tehát igazából nem felvásárlás történt, hanem közös cégalapítás. De ha ilyen söröket csinálnak együtt, áldásom rá! Ennek az az érdekessége, hogy barrikolt, tehát tölgyfahorlóban ér, lehet rá van írva arany betűkkel, Matifes de Madeira de Roble, tehát tölgyfahordó árnyalatok. Szállodai szobámban nem volt ilyen üveges sör, de hát ugye magyaroknál minden sörnyitó, például a Don Carlos márkájú szállodai cipőkanál is. Ez is jó testesen siklik a pohárba, bár ez egy kicsit világosabb. Nem tudom, a barrikolásnak mi értelme a sörnél. Miért akarnék én tölgyfa ízt érezni egy sörben? Tehát gondolom elkapták a borászoktól. Ez is egy láger. És ez is egy sűrűnek tűnő láger. Igen, az is 6,1%-os alkohol. Miért vannak ezeknek ennyire jó söreik? Vastagó 300 forint alatt. Jön a tölgyfahordó íz. Nem tudom, hogy mire jó, de támogatom, van valami, nem is tudom, ilyen viszki, ser is mellék illata. Lágernek ez maga a csoda, döbbenetesen jó. Megőrülök, föladok még csomagba pár ilyet. Fű barátom, teljesen kész vagyok. Nem tudom, melyikkel kezdjem. A Mahó az a Real Madrid a sörök között, a Dam viszont barcelonai, tehát az a Barcelona, viszont a Cruz Campo az meg a Sevilla, hogy egy kicsit uraljuk az Európa Ligát is. Én azt mondom, hogy előbb megkóstolnám ezt a Cruz Campo Gran Reservát. Cruz Campót is német migránsok alapították, hiszen ők voltak birtokában a technológiának. A Cruz Campo a Heineken
csoport tagja, tehát már felvásárolta a Heineken, viszont ez a Cruz Campo Gran Reserva 2009-ben elnyerte a világ legjobb erős lágere kitüntetést, úgyhogy hadd szóljon a cipőkanál, 6,4. Mindegyiknek szép habja volt eddig. Zakogok, komolyan mondom, hogy nálunk mennek ezek az ultrabéna, kilóg a lóláb jellegű hidegkomlós erőlködések. Próbáljuk mi átkúrni a fogyasztót, hogy ó, hidegkomlós, akkor az majd milyen jó lesz. Ezek meg ilyen söröket csinálnak, nagyüzemileg megbalondulok. A világ legjobb erős lágere. Gran Reserva. Vendéglátóipari kiszerelésben, ezt olvastam valahol róla, hogy pezsgősvödörben kell felszolgálni. Nem rossz, de a barikolt mahó szerintem veri. Ennyi szófosás után is ennyi hab van egy lágeren. És befejező tételünk a Dam Malquerida. A Dam ugye az FC Barcelona, a kis hobbit válogatott. És ennek a Malqueridának az az érdekessége, Roja Fresca, hogy Ferran Adria készítette. Ferran Adria, nem is tudom, hogyan mondjam, azt hiszem ő a katalán Gordon Ramsay, vagy nem tudom, ezzel most ő sértődne meg, vagy Gordon Ramsay. A molekuláris gasztronómiában utazik, tehát ehetetlen ételeket fabrikál. Malta, trigo, maíz, kukoricát, narancsot és flor de jamaica, ami azt hiszem a májva. Májva virág, vagy valami hasonló ilyen bodobácsi élelmiszer. Cruz Campo. 5%-os alkoholtartalom. Gondolom, hogy ez is egy láger. Ferran Adria. Ó, hogy ez ilyen májva színű is. Cerveza Roja. Már ez az. 52 cent. 52 cent. Megőrülök. 151 néhány forint. Egy Ferran Adria által dizájnolt. Hát mondjuk bátor. Basszus kulcs. Nem hinném el, ha nem lenne itt ez a rohadt blokk. Tényleg. Itt vannak rajta a számok. Fehéren, feketén. Összesen fizettem még ennél sokkal több sörért, meg vettem még egy kis nachoszt is. Összesen fizettem kevesebb, mint 4000 forintot. Mi az istennyire van ezeknél? Ja, hát ez Ferran Adria. Molekuláris gasztronómia. Sokan hamar megunják, főleg azok, akik tudnak jó sört csinálni. Hogy egyszerű jó alapsöröket csinálnak és kísérletezzenek, de ez egyébként nem rossz. A narancsot nem érzem, májva a virágot pedig annyira ritkán eszek, ugye a bodobácsok nevelkednek azon, de igazából egy nagyon harmonikus, nagyon jó kis sör. Tetszik a színe is, tetszik a habja is, érdemes Spanyolország. Miért van az, hogy minden ilyen jobb helyen elkezd ordítani valami madár? Na mindegy. Szóval érdemes Spanyolország bőrni már csak a sörözés kedvéért is. Ki vagyok borulva.